vagyok, és itt van velem Benátó. Sziasztok, én Benátó vagyok, és elérkeztünk egy következő kritikál-osszos videóhoz. Igen. Itt van velem Kopanyaka. Hello. És most Deathmatch egymás ellen fogunk játszani. A Deathmatch Canals-ben. Menj CT-be. Meg én is szólok CT. CT-be. Egy teambe vagyunk. Nem spannol le. Na, most. Szóval kezdjük is el a játékot. Érted a problémát? Igen, elnézést a technikai Kicsit halkítsad el, csak a problémákért. tiéd látszik. Úgyis félre. Ó! Itt baszakszik van ez az ember. Headshot bokronát. Na, Azt hitte a gyerek. éppenséggel azt hitte. most foglaljuk el Spawn-t. Foglaltuk volna el, csak itt volt egy hülye. Előtt. Igen. Na, kezdjük el most már a tétet. És éppenséggel most akadt egy komoly nehézségi problémánk, mert van egy ember, aki elég komolyan nyomja a játékot. Mi a baj? És ki az az ember? Ez a Hawa A. Hoa. Éppenséggel látom most jó barátomat, Kopanyakát. Ez mi volt? Ez mi a pöcsikém volt? Na, miénk Spawn. Látjátok, kedves nézők. Keveset beszélek nagyon. Áú, Teó. Kaptam egy hetet. Igen, kaptam egy hetet. Kaptál egy ilyen szabadságot. Igen. Jó. Tök. Azt szólj meg! Bakker, és pont akkor lövök. Nagyon laggoltál egyébként. Gáz! Most megöltem. Ne szólj bele, amit csinálok, mert így nem tudok koncentrálni. Itt van egy pöcsöm. Neked több pöcsöd van? Nekem nincsen. Csak van. Most nincsen, vagy van? Van. Nekem van. Milyen fiú vagyok. Jó van, téged ölnek meg. Pazd meg! De most leizéltem. Pazd meg. I like it. Mi a pöcsöd? Kedves nézők, hogyha tetszik nektek ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot. Like-ot. Egy liket. Dobjatok egy lájkot. Ennyi nem. Bám meg. Ezt nem így akartam. Tudjátok, kedves barátom, ugye Kopanyaka egy kicsit béna. Ja, nem. Én még nem tudod, mit csináltam, majd Kopanyaka nagyon mellélő. Neked hány killed is? Sok. 4, nekem meg 6. Az úgyis mindegy, úgyis felhozom.
Koppanyak a béna. Hashtag koppanyak a béna. Na, szóval hashtag koppanyak a béna, írjátok le kommentbe. Ó, tököcskény. Koppanyak a béna. Hashtag. Én is többet töltem nálad. Dupla annyi töltem. Mert hashtag koppanyak a béna. De dupla annyi töltem, mint... De hashtag koppanyak a béna. De fúj. Ez olyan. Szóltam. A ték vezetnek, amit látjátok. Kedves nézők. De nem sokáig a CT-k együtt vannak is. Itt öltem most 3-at, vagy 4-et egymás után, és abban 2 egymás után felestem. Akkor is hashtag koppanyak a béna. Akkor is írjátok le. Hashtag koppanyak a béna. Még mindig többet töltem nálad. De mondjuk többször is haltam meg. Többször haltam meg. Ez is okos. Írjátok le, hashtag koppanyak a magyar nyelv 1. Egy S. Na, folytattam videómat. Éppenséggel. Nézem, elfoglaltuk spawn-t. Muszáj volt. Íj, a fene, az autónubos, persze. Jó, elfelejtettem mondani, nézők. Lehet, akik nézték a legelső rész Critical House-ban, tudják, mit jelent az, hogy autónub. Egyelő az, hogy a nubok használják. Nem mindegy. Igen, az autónubot a nubok használják. Jó, Hashtag. mondjuk én is szoktam autómat használni. Na, ki a második? Koppanyak a második, én vagyok a 5. És dupla annyit töltem, mint te. Igaz, koppanyak a többet ölt, amint Dupla annyit. dupla annyit, bocsánat. Írjátok le, koppanyak a valamennyivel jobb, mint Benátó. Mondjuk a legelső kill az enyém volt, természetesen headshot. Természetes. Na természetesen. Természetesen. Ne! És pont álltam. Nem kérünk. Nézők, adjatok egy lájkot, kérem szépen. Erősítsetek minket. Szerintem lehetne vége a videónak, nem? Nem lesz vége a videónak. Mert még videósok vagyunk. Elnézést, megint hagyjuk a videót. Nem tudom, mennyire hallatszódott. Bocsánat, az ajtót légy szíves. Jó van. Elnézést. Elnézést, kedves nézők, ezek a félre csúszott beszédek miatt, meg ilyesmi miatt, meg hangok, meg ilyes technika. Elnézést, nem vágjuk ki őket, de szeretnénk vágatlan videókat csinálni. És Hogy legyen szétvágott a videó. elnézést a képernyő miatt is. Elnézésüket kérni. Vegyél. Okésel, gecit? Ki halt meg? Jó, és gyerünk! Jó,
Oké. És köszöntjük Bálint Koppány Krisztián. Milyen Bálint Krisztián? Mindegy, nem mindegy az. Bakos Krisztián. Akkor Bakos Krisztián. Bálint. Egyébként nem az. Egyébként ma végre beférek. Dolnyom Krisztián. Koppány Bálint. Az fegyver. Milyen akartam? Elnézést a Szép fegyver. videóért, hogyha nem tetszik. Nem tetszik. Szíves elnézésüket kérjük. Hogy ez a jó leszneperődbe. Lesznek erőlbe. És most autónobos vagyok. Méghozzá shotgun. Meg én ezt nyomtam meg. Nem baj, hogy ezt nyomtam meg. Nem, az a jó. De a sárgát. Nem baj az. Bazd meg! Tudok veletek lenni. Az autónobos kicsögölve. Akkor is tudok veletek lenni? Igen, tudsz. Benni, te hol vagy? Nem mindenki vagy. Terrorista. De szar az autónob. Ezt eddig is tudtuk. Az autónob szar. Hashtag autónob szar. Írjátok meg kommentbe. Mindent írjanak le kommentbe. Én most a piros konténerhez vagyok. Belém szerintem abba hagyhatjuk. Na, ennyi lett volna már a videó. Sziasztok!